Jó estét kívánok! Az eltelt időszakban megannyi nehézséggel szembesültek az európai kis- és középvállalkozások. Helyzetükön segíteni a versenyképesség megerősítése szempontjából is rendkívül fontos, hiszen a KKV-k az európai gazdaság gerincét képezik. A bürokrácia és a rengeteg papírmunka a vállalkozók idejének jelentős részét felemészti, holott üzletük fejlesztése mindenkinek kifizetődőbb lenne. Miközben az uniós tagállamok egységes belső piacon kereskedhetnek egymás között, az EU-ból távozó Egyesült Királyság kizárta magát a rendszerből. Pozitív vagy negatív hozadékai voltak a Brexitnek, ám nem csak a gazdasági kérdésekre kellene odafigyelni az Európai Unióban, hiszen megfelelő törődés nélkül eltűnhetnek a sokszínűséget adó nemzeti és nyelvi kisebbségek, de van-e kellő odafigyelés? Rengeteg a megoldásra váró kérdés az Európai Unióban. Az említett témák mindegyike komoly stratégiát, következetes munkát igényel. Mire számíthatunk ezek kapcsán a következő időszakban? Az Európai Néppárt kongresszusán EP-képviselőkkel vizsgáltuk, hogy melyek a kihívások az Európai Unióban, és milyen megoldásokat javasolnak ezekre. A következő 25 percben jöjjenek velünk a bukaresti Romexpo kiállítási központ épületébe. Kezdődik a Metszet. Gazdasági témákról és munkahelyeket érintő kérdésekről vitáznak EP-képviselők és érintettek az EPP Európai Néppárt márciusi kongresszusán a bukaresti Romexpo épületében. Az egyik résztvevő az SME Europe, azaz a Kis- és Középvállalkozások Európai Szövetségének elnöke. A Metszet stábja Iván Stefanyec szlovákiai EP-képviselővel kezdi az interjúk sorát, hiszen az utóbbi időszakban csöppet sem volt egyszerű az Európai Unióban működő kis- és középvállalkozások helyzete, és kérdés, hogy az Európai Parlament, illetve az Európai Néppárt kis- és közepes vállalkozásokat támogató lobby szervezete, az SME Europe miként képes jobbítani az őket érintő körülményeken, kereteken, növeli a téteket, hogy a KKV-k meghatározó szerepet töltenek be Európa gazdaságában. SMEs contribute to 50% of European GDP and they create more than 100 million jobs. If we count all companies, SMEs create more than 99% of all companies. So basically, talking about SMEs, we talk about European future. Bár a kis- és középvállalkozások az Európai Unióban a legtöbb állást biztosítják a magánszférában, egy ideje mind több és több kihívással, nehézséggel szembesülnek. Currently, SMEs, they struggle because of many crises in Europe. After pandemic, we faced energy crisis. Now we tackle inflation, so environment is very difficult for SMEs. And how we can help them? We have to improve our fight against bureaucracy. We have to improve the access to capital, and also we have to improve digital skills because many companies still they do not have enough skilled labor force. A kis- és középvállalkozások helyzete ugyanakkor az egyes uniós tagállamokban eltérő. Situation differs country by country. Some countries are more friendly to SMEs than others, but more and more legislative directives and legislative framework is decided on the European level. So it means that we can unify also the business environment for SMEs, and we can somehow harmonize the conditions for SMEs. At the end, it means to improve conditions for SMEs. So I see it very positively. I see it when we complete not only single market, but when we build digital single market, we can remove many barriers, and at the same time we can equalize conditions for SMEs in the whole European Union. A kis- és középvállalkozások az európai versenyképesség szempontjából is rendkívül fontos szereppel bírnak, miközben magának a versenyképességnek a megerősítése is óriási kihívást jelent az Európai Unió számára. A szálakat Jörger Warborn svédországi EP-képviselő köti össze a Metszetnek. This is a very important issue, I have to say, and one of the most important thing we have to deal with for the next legislative term. We have to do a number of things. We have to, first of all, reduce bureaucracy. SMEs, not least, are overburdened with bureaucracy. We have to increase research and development. It's also very important. And I think we should have an SME commissioner
a person responsible only for the SME issues, because to increase the competitiveness, you need the small and medium-sized enterprises. They are the backbone of the European economy. A vállalkozások tehermentesítéséhez és ennek mentén a versenyképesség megerősítéséhez ugyanaz a tényező jelentheti a kulcsot. Well, I think there are several things we're doing, but I think the most important part is really to reduce bureaucracy. That is a burden for all the companies of Europe, and not least the small and medium-sized enterprises. So we are working with the one-in, one-out principle, which says that if there is a new cost for companies with a new legislation, the same amount of cost should be deducted. So one in, one out, meaning the same amount of costs. And now we push this further and we say one in, two out. So we will actually reduce the cost for businesses, and that will increase competitiveness for the European small and medium-sized enterprises. So when you have legislation, it comes with a cost for businesses often. It can be an adjustment cost that the businesses have to implement in their business, but it also is a lot of administrative burden, meaning paperwork. And I think we should have a system where small and medium-sized businesses can focus on their business, not on the paperwork. So we should make it as lean as possible so that the businesses basically can concentrate on their things. And this is something I work very hard in the Parliament with. I know my colleague Julie Winkler is working extremely hard. He is also the Vice President of SME Europe, an organization that focused on small business enterprises. De létezik-e stratégia a bürokrácia csökkentésére és ennek nyomán a KKV-k segítésére? A Metszet kérdésére Iván Stefanyec válaszolt. Yes, that's a strategy, and we at the SME Europe, we put this strategy ahead also as the part of our manifesto, and I'm happy to recognize that all our ideas were reflected in EPP's manifesto, particularly in terms of fighting against bureaucracy. We were successful enough to put the clause to go down with the regulatory burden by 1/3, which is very, very ambitious objective, but I do believe it is very feasible objective. Also, we would like to establish the principle one in, two out. So it means that we should have not more, but less legislative proposals coming from European Commission. And last but not least, we were successful enough to put into manifesto so-called competitiveness check. So it means that every legislative initiative should be also evaluated whether it is better for SMEs or not. In the manifesto, I think there is two very important ingredients. First of all, we are speaking in the manifesto of one in, two out, meaning that we will reduce bureaucracy, and we have a target of 30% reduction of bureaucracy. That is great. That is great news for small and medium-sized enterprises. The second focus is an SME commissioner, a person within the commission, a commissioner that can focus solely on the job of the small and medium-sized enterprises. If we can have both of them, then we can really boast competitiveness all around Europe. I see the future very positively because Europe is the economy based on SMEs. We have to support SMEs, and I do believe that if we are able to tackle these challenges, if we are able to improve access to capital, if we are able to cut red tape, and if we are able to improve digital skills, everything is possible. So we have to improve significantly also the whole business environment for SMEs. Well, the strength of the competitiveness of Europe is our internal market. The possibilities for businesses to trade among ourselves in all 27 member states. That is a tremendous possibility. And if we before had 27 different rules and regulation, with internal markets we have one rule and regulation. And that, of course, is very good. The second part of the story is that we have to have free trade agreements with other parts of the world. Other parts of the world is growing much faster than Europe, and then we have to tap into that growth and make sure that our businesses also can trade as easily as possible with the rest of the world.
Miközben az európai versenyképesség erejét a belső piac adja, az Európai Uniót a Brexit révén elhagyó Egyesült Királyság már nem részese annak. Veszteség Angliának, nem annyira az EU-nak, fejti ki a Metzetnek a Brexit Európai Unióra gyakorolt hatásait firtató kérdésre Sean Kelly, írországi EP-képviselő. Obviously losing a big country like the United Kingdom took an awful lot of time and resources, and as a result we didn't get some of the things we did want to do, get done. It took Michel Barnier over 2 years to negotiate the deal. And of course the fact that they have left the single market and the customs union means that trade between the United Kingdom and the European Union is now far more problematic and takes a longer time with checks and so forth. So that is a negative. But in terms of trade itself, it hasn't impacted negatively on the economy in Europe. It hasn't impacted negatively on the United Kingdom itself, but not in Europe, because we've 27 member states, still powerful countries, and Julie Jungpel would work with me in Parliament this. We work out free trade agreements. It hasn't dampened that. We have just done finalised one with Chile. We did one with New Zealand. The United Kingdom thought they'd do trade deals all over the world. They hadn't been very successful, and the ones they have done, particularly with Australia, they basically almost sold out to Australia and got very little in return. So big defeat in many respects for the UK, not really that negative for the European Union. De voltak-e pozitív hozadékai a Brexitnek az Egyesült Királyság számára? No positives. No. It was all imaginary. They thought they would regain sovereignty, but I often said, who took the sovereignty from them? They joined the European Union willingly the same year as Ireland joined it, and Denmark, 1st of January 1973. They left it willingly, so nobody took the sovereignty off them. And now they're learning that a lot of the rules which they said they were going to change, they shouldn't change at all, because there are better conditions for fundamental rights and workers' rights, etc., women's rights within the European Union than there would be outside of it. I think even the most diehard United Kingdom members are now realising that Brexit was a mistake. They may not be willing to admit it, but the public surveys done show that more and more people in the United Kingdom say it is a mistake, and in due course probably will be reversed. And it's obvious that it was probably the biggest self-inflicted wound any country in Europe has imposed, certainly since the Second World War and the establishment of the European Union. But it's a lesson also, I think, to other countries that they shouldn't follow the same route as the United Kingdom. And as a result, across Europe, support has increased, rather decreased for membership of the European Union from countries within it. And also, of course, we see a huge desire now for countries to come into the European Union. So while it was a negative for the United Kingdom, in some respects it's a positive for the European Union. Ilyen formán felmerül a kérdés, hogy miként látják a jövőt az Egyesült Királyságban, továbbra is az EU-n kívül, vagy pedig idővel visszakívánkoznának az Európai Unióba. I think there will be a lot of soul searching. I am the first vice chair of what we call the Parliamentary Partnership Assembly. That's 35 members of the European Parliament with 35 members of the House of Commons and the House of Lords. And basically now we're working at how we can cooperate more. For instance, they have come back into Horizon, which is a huge research body in Europe. So they've come back into that. They have talking about maybe coming back into Erasmus for student mobility, because they've set up their own scheme. They thought the students would come from Europe. A huge decline in the numbers going to the United Kingdom now as opposed to before. So I think if there's a change of government, which they probably will, I can see them looking to apply to come back into the single market and the customs union. And then when the present generation of politicians move on, the younger generation, who we often forget, voted in favour of staying in the European Union, when they take over, I can see them coming back into the European Union again, possibly in 10, 15, 20 years' time. Ami EP-képviselői tevékenységüket illeti, az ír politikus úgy tapasztalja, munkájukról gyakran nem is szereznek tudomást az emberek. Well, I would like to say that in the European Parliament, we get a lot of work done, which we don't get credit for. Each committee works on its own. As I said,
Julia is a very hard worker. The trade deals we've done have been hugely beneficial in terms of creating jobs, a win-win situation for each country that's involved. There are downsides sometimes for one particular industry as another, especially maybe in relation to agriculture. But by and large, the European Union tries to work out what is best for citizens. And because of that, I'm very happy that we're part of it. I'm very happy that I have colleagues like Julio to work with, because they're dedicated, they're sincere, and they do what they think is the right thing to do. And that's what you want in the European Union. MEPs who are committed, who are going to work, turn up in the morning, turn up in the evening, whenever they need to. But there are too many in some other groups that only talk and do nothing. That's not good. A gazdasági témák mellett törődést igényelnének az Európai Unió részéről a tagállamokban élő nemzeti nyelvi kisebbségek is. De mennyire figyel oda Európa nemzeti és nyelvi kisebbségeinek védelmére? Herbert Dorfmann, az Európai Parlament kisebbségi frakcióközi munkacsoportjában, a kisebbségi intergroupban is tevékenykedik, így a Metszet stábja őt faggatja a témában. I'm from South Tyrol, so we are German speaking and Latin speaking minority on the south of the Alps in Italy. I'm working a lot also with Filio Winkler on the issue of minorities. We have a lot of minorities in Europe, national linguistic minorities, and I think they are part of the cultural heritage of Europe. We should support them. A lot of them speak smaller languages. In my region, for example, we have a very small language. It's called Ladin. If we do not support this, this language will disappear. And we have a lot of similar examples in Europe, and I think this is also part of is a duty of the European Union to support this cultural dimension and this cultural heritage we have in Europe. Herbert Dorfmann a romániai magyar kisebbség kapcsán a politikai képviselet fontosságát is hangsúlyozza. Well, I visited different times the region. I think it's a minority which is quite big, speaks a language which is not endangered, as we did. Have the same situation. German in South Tyrol. German is not an endangered language. I personally think the autonomy sometimes is more on the paper than in reality. So we need to, there would be a need to better implement this minority. Also, I have the impression on political participation. So to guarantee anyway that the Hungarian minority is represented at the national level and it is represented at the European level without thresholds as it is now. Kellőképpen foglalkozik-e a nemzeti kisebbségek védelmével az Európai Unió? Így látja a kérdést a kisebbségi munkacsoportban tevékenykedő olaszországi német-hajkó politikus. No, and unfortunately this I don't think. I think there is a need to better support national minorities and linguistic minorities, also to create awareness. We still have member states in the European Union which say that there is no minority on the territory and there is only one language, for example France. And we have a lot of smaller languages which are indeed endangered, and if there is no support from the European level, and today there is no support from the European level, these languages will disappear, and this I think is a big loss for the European Union. Talán sovány vigaszám tény, hogy az Európai Néppárt manifestónak nevezett választási kiáltványa, ha nagy vonalakban is, de foglalkozik a nemzeti kisebbségek kérdésével. Fontos az, hogy akkor is, ha pici kis fejezetben vagy bekezdésben, de említést tesz az Európai Néppárt a nemzeti kisebbségek védelméről. Ez fontos, hiszen eddig is volt egy kapaszkodónk az Európai Néppártban, akkor, amikor például 2000-ben nagy többséggel az Európai Nemzeti Kisebbségi Kezdeményezést, a Minority Safe Packet megszavaztuk az Európai Parlamentben. Az Európai Bizottság volt az, amely visszautasította a törvényalkotást, és nyilván, hogy ezen az úton tovább kell menni, jogi eszközöket felhasználva, és én meg vagyok győződve arról, hogy előbb vagy utóbb kialakul majd, sikerül kiépíteni egy Európai Uniós nemzeti kisebbségi keretszabályozást, akkor is, ha még ma bizonyos tagállamok ezt ellenzik.
Én azt gondolom, hogy fontos bekezdés az, amelyben az Európai Néppárt újra hitet tesz az őshonos kisebbségek védelme mellett, hogy ez az Európai Néppárt számára prioritás, sürgeti az európai kisebbségi standardok megteremtését, legyenek olyan törvényes jogok az Európai Unióban, amelyek az őshonos kisebbségek nyelvét, kultúráját védik. Emellett már a 2012-es szintén bukaresti kongresszuson elkötelezte magát a néppárt, és azóta is emellett az elv mellett kitart. Ahogyan a pártelnök Manfred Weber fogalmazott a politikai közgyűlésben, erről nem kell újra vitát nyitni, hiszen ez egy adott olyan vállalása a néppártnak, amelyhez ragaszkodik. Vince Loránd hangsúlyozza, további 2 olyan pontja van az Európai Néppárt választási programjának, a manifestónak, amelyet az RMDSZ vitt be. Az egyik a ragaszkodás a Románia és Bulgária teljes körű schengeni csatlakozásához, a másik pedig az, hogy a túlszaporodott medve ellen föl kell lépni, hiszen a farkas mindvégig benne van az Európai Néppárt tervei között, de mindig sikerrel bevittük a medvét is, mint egy olyan állatfaj, amely túlszaporodott Európában, és ezzel megfelelő menedzsment tervek életbe léptetésével föl kell lépni. A nemzeti kisebbségekkel foglalkozó rész, illetve a Románia és Bulgária azonnali teljes körű schengeni csatlakozását sürgető javaslat mellett Winkler Gyula EP-képviselő a védelmi Európával kapcsolatos részt tartja az EPP manifestója másik fontos fejezetének. Én úgy gondolom, hogy nagyon fontos 1-2 dolgot kiemelni az Európai Néppártnak a választási kiáltványából. Az első a védelmi Európa, vagy az európai dimenziója a védelemnek, amit úgy képzelünk el az Európai Unióban, legalábbis a néppárt szempontjából, hogy nem a NATO-n kívül, hanem a NATO-val együtt komplementáris módon kell elvégezni. Ez azt jelenti, hogy a hadipart fejleszteni kell, hogy a kutatást, a tervezést fejleszteni kell az Európai Unió nemzetgazdaságaiban, és hogy valószínűleg, hogy az új Európai Bizottság struktúrájában ott van egy védelemmel foglalkozó biztosnak a helye. Ez nyilván, hogy elsősorban a hadiparra és a közös beszerzésekre vonatkozik, hiszen erre ad alapot az Európai Unió alapszerződése. Utána fontosnak tartom azt kiemelni, hogy az Európai Néppárt visszatért a gyökerekhez, ha szabad ezt mondani, és pedig újból az Európai Néppárt úgy fogalmazza meg magát, mint a gazdák pártja és a kis és közepes vállalkozók pártja. Ez nagyon fontos, hiszen ezzel pontosan a zöld átállásnak a valóság talaján gyökerező megvalósítását akarjuk támogatni. Persze, hogy nagyon sok dolgot ki lehetne emelni onnan, azt is, hogy az ifjúságnak a szerepe, azt is, hogy az oktatásnak a szerepe a jövőben, az oktatásnak a piacra kell termelni, és nem pedig egy olyan elvont oklevelet adni, amellyel a fiatal nem tud mit kezdeni utána. A manifestónak valószerűtlen, jóformán borítékolhatóan megvalósíthatatlan javaslatai, illetve üdvözlendő részei egyaránt vannak, véli Vince Loránd. Vannak föltől elrugaszkodott ötletek is, amelyek mondjuk egy választási programtól meg nem meglepőek. Egy választási program legyen mindig ambiciózus, tartalmazzon akár olyan elemeket, amelyeket szinte már előre borítékolni lehet, hogy nem lesznek sikeresek, nem lehet alkalmazni, de vannak újdonságok és jó pontok is. Hosszú idő óta például az Európai Néppárt meg tudott állapodni abban, hogy közös európai védelemre van szükség, védelmi politikára, az Európai Bizottságnak legyen egy védelmi biztosa. Tehát, hogy a haderőfejlesztést érdemes közösen gyakorolni Európai Uniós szinten. Egyik ország sem lesz képes annyit befektetni a hadiparába, a védelmébe, hogy akár önmagát meg tudja védni, hát még közösen az egész Európai Uniót. Ha ezt együtt tesszük meg, lesz egy komoly védelmi koordináció, lesz egy erős védelmi ipara Európának, és lesz közös európai hadtest, akkor jobban tudunk válaszolni a jelen időszak kihívásaira, és a velünk szomszédos háború abszolút arra világított rá, hogy ez nem egy idejét múlt elképzelés, nem ért véget a történelem, háborúk bármikor jöhetnek, és akkor erős egy kontinens, országok egy csoportja, hogyha komoly hadereje van. Ez egy olyan érték a nemzetközi politikában, sajnos azt kell mondanunk, de továbbra is, amelyhez ragaszkodni kell, és én meg az RMDSZ fontosnak tartjuk, hogy ez bekerült a néppárti programba.
A Metszet végén köszönöm figyelmüket, jövő héten újra várom Önöket. Addig is műsorunkat visszanézhetik televíziónk YouTube csatornáján. Vigyázzanak magukra, viszontlátásra!